A Kecskeméti járásbíróság tavaly november 13-án előkészítő ülésen hirdetett ítéletet annak a nőnek az ügyében, aki 2019. február 2-án Kecskeméten áthaladt a piros lámpán, és halálra gázolt egy gyalogost a zebrán. A vádlott a bíróságán bűnösségét beismerte, lemondott a tárgyalásról. Nyilatkozatát a bíróság elfogadta, és 1 év 9 hónap fogházra ítélte, aminek a végrehajtását 2 évre felfüggesztette. Egyúttal 2 évre eltiltotta a járművezetéstől, ami utánképzési kötelezettséggel is jár. Az ítélettel szemben azonban az ügyészség súlyosbításért fellebbezett, így került az ügy a kecskeméti törvényszékre. Én konzekvensen tartom magam a főügyészség korábbi indítványának azon részéhez, hogy teljességgel súlytalanná válna a vele szemben kiszabott joghátrány, a belső szabadságvesztés büntetés az esetben, ha annak a végrehajtása felfüggesztésre kerülne. A kecskeméti törvényszék másodfokú tanácsa ma délután jogerősen 1 év 9 hónap fogházra és 3 év járművezetéstől eltiltásra ítélte az 55 éves nőt. A vádlotta büntetése fele részének kitöltését követően bocsátható legkorábban feltételes szabadságra.